Balogh Csilla egyetemi tanárként Isztambulban oktat történelmet. Munkája során gyakran foglalkozik magyarországi ásatásokkal. Az ezeket bemutató egyetemi előadásokat a török diákok mindig nagy érdeklődéssel fogadják. Csilla Isztambul Fatih város részében él, ahol még megmaradtak a hagyományos török faházak. A most következő riportban megismerhetjük Csilla életét, bepillantást nyerhetünk Isztambul egyik legrégebbi negyedének titkaiba, és ellátogatunk egy magyar kötődésű templomhoz is. Sziasztok! Egy kisvárosban születtem, Karcagon, Jász-Nagykun-Szolnok vármegyében. Engem mindig is érdekelt a történelem. Karcaga egy nagykun település. A nagykunok, vagy a kunok öntudata, az ugye nagyon híres jelenség, és az én családomból is én ezt örököltem, így nőttem föl ilyen környezetbe, úgyhogy a történelem iránti érdeklődésem az kezdetek föltől fogva meghatározó volt. Ehhez párosult még a néprajz iránti érdeklődés, és ennek a kettőnek az ötvözetét az egyetemen a történelem szak mellett a régészet szakon, a régészetben találtam meg. Magyarországon 2015-től kezdve van egy kutatási programom. Zamárdi község belterületén található egy nagyon nagy sírszámú avarkori temető. Eddig mintegy 3000 sírt tártunk föl. A Pázmány Péter Katolikus Egyetem régészeti tanszékének tanácsadási programjaként kezdődött. Az első évek eredményeiből csináltunk egy kis összefoglalást. Régészhallgatóként részt vett ma már a Győri Múzeumban művészettörténészként dolgozó Pápai Fruzsinának hívják egyébként. Neki volt külön érzéke és kedve, tehetsége a rajzoláshoz, és vele együtt tulajdonképpen az ásatáson talált holttárgyakat mi valamilyen módon újra életre keltettük. Tehát ezekben történetek vannak. A figurák egy-egy vonásában az ásatáson résztvevők közül valakinek a vonásait felismerjük, illetve azokat a Fruzsina belecsempészte. Ma már minden a Pécsi Egyetemről, a Szegedi és az Eötvös Loránd Tudományegyetemről is rendszeresen vannak régészhallgatók, és ezen kívül számos különböző országból érkeznek hallgatók, és természetesen Törökországból is. Nagyon sok unikális, egyedi tárgy került már innen elő, olyannyira, hogy előszeretettel készítenek bizonyos tárgyakból műtárgymásolatokat. Itt például a zamárdi 517-es sír, az egyik leggazdagabb női sírból előkerült arany nagy gömbcsüngös fülbevalónak a másolatát láthatjuk. Ez pedig egy ezüstből készült karperec, több jellegzetessége is van, egyrészt rendkívül modern, olyan értelemben, hogy ilyen zsanéros záródású, a korszakban unikális tárgynak számít. A másik pedig ennek a felületén úgynevezett második germán állatstílussal díszített ez az ezüst karperec. Számomra egyaránt fontos a kutatás, de ugyanolyan fontos és ugyanolyan hévvel végzem a terepi munkát is, tehát az ásatásokat. Elsősorban temető feltárásokat végeztem, és hozzám a temető régészet, ha létezik ilyen, akkor az áll kicsit közelebb. Abból a temetkezési szokásokból, a sírokban megfigyelt leletek alapján az egykori életnek a rekonstruálása, tehát ez sokkal közelebb áll a habitusomhoz. Én a népvándorláskorra szakosodtam, az anyagi kultúráját és temetkezési szokásait kutatom mind a mai napig. Férjem török. Mi, amikor ide költöztünk Törökországba 2013 tavaszán, akkor mi az anatóliai oldalon béreltünk egy kertes házat, de olyan messze volt a munkahelyünktől, hogy előbb-utóbb rá kellett arra jönnünk, hogy más megoldást kell találni. Így esett a választásunk Fatih negyedére, ez ugye a történeti negyed az európai oldalon, a Csokanpalota negyedként is ismerik, régi faházakból álló történeti negyed. Török családoknál általában több generáció él együtt, tehát hogy nagy népes családok élnek együtt, ők minden kis négyzetmétert beépítenek. Nekünk erre nem volt szükségünk. Itt a negyedben egyetlen kerttulajdonosként őrizzük a házunkhoz tartozó kertet. Itt van a kert hátul, ennek a háznak ez az északi oldala. Most ugyan még a kert az a
téli álmát alussza, de egy-két hónap múlva ez már teljesen zöld lesz, minden virágba borul. Mi nagyon szeretjük, nagyon fontos is, mert amikor itt borzasztó nagy hőség van nyáron, 40 fok körüli hőmérséklet is van. Az összes házban megy a ventilátor, meg a légkondicionáló, nálunk erre nincsen szükség, mert mi a kertbe hűsölünk. Megmutatom a fürdőszobát, ami azért érdekes, mert egy viszonylag nagy helyiség a házban, mondhatni, hogy itt az emeleten majdnem a legnagyobb helyiségről van szó. Ennek a története az, hogy ez az épület, ez egy történeti épület, ennek a rekonstruálása, újjáépítése során alkalmaznunk kellett azt a törvény által előírt elvet, hogy amilyen funkciója eredetileg volt az adott helyiségnek, mi olyan funkcióban használhatjuk. Tehát régen ebben a házban itt lett kialakítva a fürdőszoba, úgyhogy mi kénytelenek voltunk a nagyobb szobát fürdőszobaként használni. A Dzsibali negyednek tulajdonképpen egy másik érdekessége, hogy közvetlen szomszédságában helyezkedik el a Zeyrek negyed, amelynek a legimpozásabb épülete az úgynevezett Pantokrator templom, ennek van magyar vonatkozása. Mi hiszünk abból, hogy nem véletlenül pont ezen a környéken alakítottunk ki magunk számára mi otthont, aminek nagyon komoly magyar kötődése van. Piroska, László magyar királynak a lánya, aki Bizáncba az Ejréne nevet vette föl, és Komnenos János felesége lett, tehát bizánci császárné lett, az ő adományából építették magát ezt az épület együttest. 1130 körül kezdték el építeni, és csak Piroska halála után 1136-ban fejezték be. Monostorként épül, a Megváltó Krisztus templomaként vagy monostoraként nevezték, vagy nevezik. Még otthon nálad adtál nekem egy fejkendőt. Gondolom ezt fel kell venni, hogyha be akarunk menni. Igen. Fatih Szultán Mehmed 1453, hogy egész Konstantinápolyt elfoglalja. Ezután a keresztény bazilikák, monostorok dzsámiként hasznosításra került. Mind a mai napig a Pantokrator templomot, mint Zeyrek dzsámi, tehát dzsámiként használják, úgyhogy fel kell vennünk a fejkendőt. A Pantokrator templom a 12. században Konstantinápolyban az Aja Szófia után a második legnagyobb épületegyüttes volt. 3 nagy templomépületből, 2 monostorból, menhelyből, áronházból, idősek otthonából és kórházból állt. A restaurálást megelőzően falkutatásokat végeztek, és nagyon sok helyen előkerült a falat borító eredeti, festett vakolat, melyből egy részlet ma is megtekinthető. Piroska, amikor meghalt, akkor itt helyezték el, egy lilás színű porfér szarkofágba, ez ma az Aja Szófiában van kiállítva, ott tekinthető meg. Az ortodox egyház szentként tiszteli, ugye nem csak szent életű, jótékonykodó asszony, illetve császárné volt, hanem a maga időszakában egy egyedülálló császárnő is, a diplomáciai és a politikai életben is tevékeny szerepet vállalt. Az Isztambul Medeniyet Egyetemen olyan területet tanítok Törökországban, amely egyrészt kötelező oktatási tematika a művészet történeti tanszékeken, az iszlám előtti eurázsiai népek régészete, de ehhez nincsen Törökországban szakember, úgyhogy tulajdonképpen egyedülállóként ugye a saját ásatásaimból rendkívül sok ásatási fotóval igyekszem gazdagítani az órákat, a saját kutatási témáimból, a legújabb kutatásaimat is igyekszem megosztani a hallgatókkal, sőt néha ezekről nagyon jó pofa viták is kialakulnak. Igazából azt gondolom, hogy Isztambulban otthonosan, komfortosan lehet élni, mert nagyon olcsó az élelmiszer, vagy legalábbis azt mondom, hogy viszonylag olcsó az alapanyag, természetesen vannak nagy bevásárlóközpontok is. Az isztambuli hétköznapokhoz az is hozzátartozik, hogy az emberek nagyon szívesen esznek kint a városba. Nem luxus éttermekre, meg nagyon drága éttermekre kell gondolni, de nagyon jó, ilyen házias kifőzdék vannak. Itt a húsokon kívül mindenféle jellegzetes fűszert, sajtokat, szappanféléket lehet kapni. Bemegyek ide, megkérdezem, hogy van-e, amit én venni akarok. Merhaba. Kuru fasulye var mı?
Mik a kedvenc fűszereid? Azt mondom, hogy én paprikát nagyon keveset használok, bár itt látod, hogy rengetegféle különböző csipős, édes, ilyen színű, piros, sárga, mindenféle paprika van, de én azt viszonylag keveset használok. Nagyon sok mentát, azt nagyon szeretjük, a mentát. Akkor most bazsalikomot vettem, szárított bazsalikomot. Ez nem egy turista hely. Hogyha összehasonlítjuk a Nagy Bazárral Isztambul szívében, mik az árkülönbségek? Hát szerintem itt ötödébe kerül körülbelül, ötöde, hatoda, tehát töredékébe kerül itt minden, és akár az egyiptomi bazár, ugye az a legismertebb turisták által felkeresett fűszerbazár, az a nagy különbség, hogy itt minden elvileg, mivel olcsó, nagyon gyorsan elfogy, tehát mindig friss minden. Ennek a piacnak a neve, ez Fátikban található, a Pantokrator templom közelében, és Kadınlar Pazarı, ilyen asszonyok piaca nevet viseli. Általában hetente 3 napon van ilyen piaci nap, ilyenkor sokkal nagyobb a nyüzsgés, mozgás, de egyébként minden nap nyitva vannak ezek a kicsi üzletek. Mindkettőnk számára maga Isztambul az egy teljesen idegen város volt. Mi a saját kis komfortos életünket itt igyekeztünk megteremteni. Törökországban az emberek általában vagy nagyon mindent elfogadnak, és mindenért nagyon lelkesednek, és mindent nagyon szeretnek, vagy pedig ugye a nagy tömeg, a nagy zaj, a nagy hangoskodás, a mindenből a sok, a másokat azt kifejezetten megijeszt. Én tulajdonképpen mind a két oldalát szeretem. Természetesen még minden a mai napig számomra is tartogat újat az itteni élet. Ha ki kellene egy valamit emelni, hogy mit szeretek legjobban a törökökben, hogy így mondjam, akkor azt, amennyire a családok összetartanak. Tehát Magyarországon, a mi kultúránkban tulajdonképpen már 1-2 generáció együtt él, de igazából a családi kötelékek rendkívül föllazultak. Itt viszont ennek minden pozitív és negatív oldalával a családok nagy családi rendben élnek együtt, több generáció együtt, még a távoli rokoni kapcsolatok is rendkívül erősek. Ezt mindenki ennek az ápolásába hihetetlen energiát fektet. Ennek természetesen egyik oldalon, mint mondtam, megvannak a hátrányai, tehát hogy a családon belül mindenki mindent tud, magyarán mondva nincs titok, még a hálószoba titkok se titkok, így mondhatom, viszont a másik borzasztó nagy előnye, hogy itt az emberek, ha valami rossz dolog történik, nem kerülnek utcára, mert összetartja őket, eltartja őket a nagy család. És szerintem ez érték, tehát a mai világban mindenképp érték. Én azt gondolom, hogy ez a legfontosabb ebben a kultúrában, legalábbis számomra.